Egy nap a 21. században hallássérült Péter története. Reggeli ébredés. Péter, a hallássérült férfi, felébred egy modern budapesti lakásban. Az ébresztőóra rezgő funkcióval ébreszti, ami a párnája alatt van elhelyezve. Felveszi a korabeli ruháit, például egy kényelmes farmernadrágot és egy divatos pólót. Reggeli készülődés és indulás. Péter készít magának reggelit, például pirítóst avokádóval és teát. Mielőtt elindulna, ellenőrzi a telefonját, amelyen különböző alkalmazások segítik a kommunikációt és a napi teendők kezelését. A hallókészülékét beállítja, és elindul a munkahelyére. Munkahelyi élet egy tech cégnél. Péter egy technológiai cégnél dolgozik, mint webfejlesztő. A munkahelye akadálymentesített, és több kollégája is ismeri a Gel nyelvet. A megbeszéléseken szöveges üzenetküldő alkalmazásokat és feliratozó szoftvereket használnak, hogy biztosítsák a gördülékeny kommunikációt. Ebédszünet egy közeli kávézóban. Ebédidőben Péter találkozik barátaival egy közeli kávézóban. Az étteremben digitális menüt használnak, ami megkönnyíti a rendelést. A barátaival a közösségi médián és chat alkalmazásokon keresztül is tartják a kapcsolatot, így könnyen kommunikálnak. Szabadidős tevékenységek. Munka után Péter elmegy egy fitnessterembe, ahol a zene és az edző utasításai feliratozott képernyőkön és vibrációs eszközökön keresztül is elérhetők. Edzés után részt vesz egy Gel nyelvi tanfolyamon, ahol tovább fejleszti kommunikációs készségeit. Esti kikapcsolódás. Péter este otthon pihen, ahol streaming szolgáltatásokon keresztül néz filmeket és sorozatokat, mindegyik feliratozva. Részt vesz egy online közösségi csoportban is, ahol más hallássérült emberekkel osztja meg tapasztalatait és ötleteit.